kapuba kéne. Megmozdult az ország vasárnap, milliók érezték fontosnak, hogy kinyilvánítsák véleményüket egy olyan ügyben, ami minden magyar embert, sőt az ország jövőjét is döntően befolyásolja. Bár az 50%-os részvétel végül nem lett meg, akik elmentek, szinte mindenki nemet mondott az unió betelepítési kvótáira. Kara Ákos szerint a népszavazás elérte a célját és megmutatta, mit gondolnak az emberek a kötelező betelepítésről. Elérte a célját a népszavazás, hiszen az embereknek a 99%-a a választókerületemben azt mondta, hogy nem kér a brüsszeli bürokraták, illetve az európai baloldalnak a betelepítési szándékából. A másik dolog, ami szerintem nagyon fontos, hogy meg kell köszönjem azoknak a részvételét, akik éltek a szavazati jogukkal, és felelősen gondolkodtak Magyarország jövőjéről, és persze külön köszönöm azoknak, akik nemet mondtak. A képviselő külön megköszönte a választókörzetében élőknek, hogy sokan elmentek voksolni. Több olyan település is volt, ahol 100%-os részvétel mellett zajlott a szavazás. Kara Ákos szerint az emberek többségének véleményét Brüsszel sem veheti semmibe. 49%-a szavazott a választókerületemben élő polgároknak a most vasárnapi népszavazáson, és nagyon sok település volt, 25 volt a vidéki települések között, ahol több mint 50% jelent meg a szavazóurnáknál, és volt 6 olyan település, ahol 100%-ban azt mondták az emberek, hogy nem kérnek a kötelező kvótából. Az országgyűlési képviselő úgy véli, a magyarok egyértelműen nemet mondtak a kötelező kvótákra, ami károsan érinteni az ország jövőjét és minden egyes lakóját. A politikus szerint történelmi jelentőségű volt a vasárnapi népszavazás, ahol Magyarország elsőként mondott véleményt Brüsszel betelepítési elképzeléseiről, példát mutatva ezzel más államoknak, ahol ugyancsak egyre többen ellenzik a kötelező kvótákat.